magadat. Iciket, piciket, szusszangat, ugye iciket, piciket. Szervusztok, gyerekek! Hárs László az Egér című versét hoztam el nektek. A szobámban él egy egér. Nem is piros, nem is fehér. Közönséges egér szürke, szemes-szemes, lába fürge, hozzám költözött, s a ház falában itt kaparász. Nem tud róla, édesanyám? Nem is hinné, ha mondanám. Viszont rólam se tud gyáva egérkémnek anyukája, szobában csak mi lakunk, egymásról csak mi tudunk. Hogyha nappal járok kelek, labdázom vagy énekelek, bár fülelek közben hosszan, meg se mozdul, meg se moccan. Az egér a falon túl kis egérként meglapul. De este, ha villanyt oltok, a sötétben csuda boldog, dehogy marad benne a falban, kisurran, s a padlón halkan szól a kipi-kopi, kipi-kopi, s az egér az senki más. Minden sarkot bejár gyorsan, ágyomhoz is odasúrran, én pedig, míg halkan cincog, bárha félelemre nincs ok, füled szemet becsukok, paplan alá lapulok. Nem láttam még szemtől szembe az egérkét, ő sem engem. Lehet, hogy csak elképzelem, míg elképzelem kisegerem, csöpnyi egereszével viszont engem képzel el. Rémes hatást tenne az ránk, hogyha egyszer találkoznánk, versenyeznénk ketten abban, hogy kiben hűl meg a vér, hogy én félek tőle jobban, vagy én tőlem az egér. Mekkora erdőbe érkeztünk, és milyen sok állat lakik itt. Az egyik állat például zöld, lapos, négy lába van, és óriási száját tátogatja. Szép állat a krokodil, minden este bekakil, bekakil, bepisil. Szép állat a krokodil, bekakil, bepisil. Szép állat a krokodil. Hú, de udvariatlan krokodil, inkább tovább megyünk. Most látok egy állatot, ami hasonlít egy lóhoz. Négy lába van, de fekete-fehér csíkok vannak rajta. Mi lehet az? Szép állat a zebra, nincsen gondja zabra. Hogyha elfogy zabráj, szép állat a zebra. Hogyha elfogy zabráj, szép állat a zebra. Most meglátok egy állatot, ami hasonlít egy egérhez, de sokkal csúnyább, szürkébb és hosszú farka van. Mi lehet ez az állat? Szép állat a hódpatkány, üldögél az útpatkán. Útpatkán elpatkolj, szép állat a hódpatkány. Útpatkán elpatkolj, szép állat a hódpatkány. Ez meg mi lehet? Hasonlít egy hörcsökhöz, óriási pocakja van, hosszú fogai, és teletömte a papazacskóját ennivalóval. Szép állat a pocok, minden reggel kocog, így lemegy a pocok. Szép állat a pocok, így lemegy a pocok. Szép állat a pocok. Hűha, látok egy nagyon veszélyesnek tűnő állatot, óriási sörénye van, és azt mondja, hogy bááá. Szép állat az oroszlán, felfal minden korosztály, kedvence a kamaszlány. Szép állat az oroszlán, kedvence a kamaszlány. Szép állat az oroszlán. Most meglátok egy medvét, de milyen furcsa medve, se nem jeges, se nem barna, hanem fekete-fehér foltok vannak rajta. Szép állat a panda, csak egy kicsit randa, ezért nem jár strandra. Szép állat a panda, ezért nem jár strandra. Szép állat a panda. Hárs László az egyetlen tündérmeséjét hoztam el nektek. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy ember, aki mindig arra vágyott, hogy találkozzék egy igazi tündérrel, picikével, kék szeművel, pillangószárnyúval, harangvirág hangúval. Egyre csak járta a réteket, mezőket, s a virágot lelt, bekukkantott a kelyhébe.
mert köztudomású, hogy abban laknak az igazi tündérek. Virágot is lelt sokat, de tündért? Egyet sem. Még akkorát sem, mint a kis ujja, még annál kisebbet sem. Egyszer róta az erdőt, mezőt holdvilágos estéken, mert mindenki tudja, hogy olyankor a tündérek a harmatos füvön táncolnak, és gyönyörűségesen énekelnek. De a harmatos füvön csak János bogárkák járták villanó táncukat, és nem énekelt ott más, csak a könnyű szellő. Ezen úgy elbúsulta magát az ember, hogy nem járt többé erdő mezőn réteken, csak a városi utcákat rótta, s lesütötte a szemét búbánatában. Végül az lett a szerencséje, ez a búbánat, mert jártában keltében összetalálkozott Jutkával. Jutka egészen pirinyó kislány volt, talán ha a térdig ért, vagy még addig sem egészen. De azért nagy bátran felfelé tekingetett, mindig a magasba. És ez volt a szerencséje másik fele. A kicsi Jutka bátran felfelé nézett a magasba, az a hol volt, hol nem volt, ember pedig bátran, búsan lefelé tekintett, s így találkozott a tekintetük. És annak a tündérkereső embernek szinte elállott még a szívverése is. Jutka aranybarna szemében ugyanis egy pirinyó kis tündér üldögélt, ott csücsült a szembogara peremén, és harangozott a két picurka lábával. Az ember örömében, boldogságában elmosolyodott, és ugyanakkor elmosolyodott Jutka is. Megkérdezte tőle. Minek örülsz, te kislány? Én annak örülök, felelte ő, hogy a szemedben egy pirinyó kis tündért pillantottam meg. Ott üldögél a szembogarat peremén. Lógázza a picike lábát, és harangozik. Hát úgy ám. Az az ember azt mondta erre. Na ez butaság. Az ő szemében nincs semmiféle tündér. Nem is volt soha. Jutka? Csak a saját tündérének tükörképét látja az ő szemében. De a kislány, hát nagyot nevetett, és azt mondta. Jaj, hát buta vagy, jaj, de buta vagy, hiszen tudnivaló, hogy csak egy tündér van. Nincs több, csak egyetlen egy tündér. Hát nincs több, csak egy, akkor vigyázzunk, el ne veszítsük azt az egyetlen egyet, mondta az ember. Azzal kézen fogta a kislányt, de jó erősen, nehogy elveszítsék egymást a nagy jövésmenésben. És így indultak el. Az egyik felfelé nézett, a másik lefelé nézett, és látták egymás szemében a tündért. Az egyetlen tündért. És szemközt jöttek velük az utcai járókelők, kisgyermekek és egészen öreg, csoszogó apókák és anyókák, aztán kisbabák, gyerekkocsiban és mamák, akik siettek haza ebédet főzni a családnak, s ki tudja még, ki mindenki. Alszik már.